Nagy szeretettel köszönt mindenkit, a Kettős Kereszt ketten főzünk. Sziasztok! A mai videónkban egy vajpuha, szaftos zúzapörköltet készítünk, még hozzá kacsából, szerintünk az ő zúzájából a legfinomabb. Tartsatok most is velünk! Mutatjuk is a hozzávalókat. Szükségünk lesz 1 kg kacsazúzára, 3 fej hagymára, 2 paradicsomra és 2 paprikára, zsírra, esetleg egy kis borra, és kell még só, bors, piros paprika, majoránna, paradicsompüré és paprikakrém. Hozzá is látunk a zúzák megtisztításához, amik még felezve is igen méretes darabok. Megszabadulunk a zsírosabb részektől, és ha esetleg találunk nem tetsző részt, azt is kivágjuk. A zúza belső felén van egy sárga redős rész, ha véletlenül ebből maradna a zúzán, azt is mindenképpen leszedjük. Azt szeretnénk, hogy majd kényelmesen bekapható falatok legyenek belőle, úgyhogy mi még ezt a zúzát is felezzük. A zúzán lévő hártyát is eltávolítjuk, de ez már kézzel szépen lehúzható. Ezt a kismaroknyi zsírt és hártyát szedtük le, ez pedig a szépen megtisztított zúzánk. A zúzatisztítás után jöhet a 3 fej vöröshagyma kockázása, no meg néhány köncsepp. A paprikából kiszedjük a vastagabb ereket, akit nem zavar benne, hagyhatja, és felkockázzuk. Szintén mindenki maga dönti el, hogy rajta hagyja a paradicsom héját, mi leszoktuk szedni, és utána aprítjuk. Összeállt a csapat, itt a szép megtisztított zúzánk, az aprított hagyma, paprika, paradicsom és a zsír, felsorakoztak a fűszerek is, úgyhogy pörköljünk oda neki. Az itt látható zsírból kiveszek egy evőkanálnyit, és ezen fogom majd lepirítani a hagymát. Bármilyen zsíradékot használhatunk, akár disznózsírt is, de mi javasoljuk, hogy a kacsazúzához használjunk kacsazsírt. Higgyétek el, sokkal finomabb. Pirításnál a hagymát érdemes meghinteni egy teáskanálnyi sóval. Ha már ilyen szépen megpirult, kisebb lángon 2 teáskanálnyi mennyiségű piros paprikát adjunk hozzá. Keverjük jól össze, nem kell félni, kicsi a láng, így nem fog odaégni a paprika. Ráadásul már megy is bele a zúza, ami úgyis fog egy kis levet engedni. A zúzát addig fogjuk pirítgatni ezen a pörköltalapon, amíg el nem veszíti ezt a kezdeti nyerses színét. Itt mintegy 5 perc elteltével már látható is a zúzának a saját leve, tehát egyéb folyadék hozzáadásán még nem kell gondolkodnunk, csak pirítgatjuk, pörkölgetjük. Amikor már kellőképpen megpirult, akkor adjuk hozzá a kockára vágott zöldségeket, a paprikát és a paradicsomot, és mivel ezek is fognak majd levet engedni, még mindig nem kell külön folyadék pótlásáról gondoskodnunk. Miután a paradicsom is benne van, és jól összekevergetjük, elkezdhetjük a fűszerezést is. Én a sóval nagyon óvatosan fogok bánni, hiszen emlékeztek, már a hagymát is megsóztam, úgyhogy most csak egy teáskanálnyi mennyiséget teszek bele, úgyis gyakran fogjuk kóstolni közben, és akkor majd kiderül, hogy kell-e még. A borsból elég mindössze egy fél teáskanálnyi, és bár a húsos pörköltökbe nem szokás majorannát tenni,
A belsőségek nagyon szeretik, ezért mi teszünk egy teáskanállal, és javaslom, hogy ti is próbáljátok ki. Aki ismer, tudhatja, hogy én szeretek belecsempészni még egy kis mennyiségű paradicsom pürét és paprika krémet is. Ez természetesen nem kötelező, de higgyétek el, hogy nagyon sokat dob a színén és az ízén is. Mindkettőből egy-egy teáskanállal tettem bele, és mivel a paprika krém is sós, ezért voltam én olyan óvatos az előbb a sózással. Majdnem minden benne van már, amit a deszkán mutattunk, úgyhogy innentől kezdve lefedve nagyon kislángon fog majd szép lassan fövögetni, puhulgatni. Nézzétek, csak nem túloztam, ennyire kicsi a láng, szinte takarékon van. Persze nem hagyjuk magára az ételt, és az első negyed óra után már tehetünk bele egy kis folyadékot. Ez a mi esetünkben még mindig nem víz, hanem 1,5 decibor. Nem kötelező, de bízzatok bennem, egyedien finom, pikáns ízt fog neki kölcsönözni. Ráadásul ez egy isteni házi fügebor. Eltelt az első óra, oda nézzetek, hogy sűrűsödik a szaft. Ilyenkor már adhatunk hozzá vizet, de ne túl sokat, egyelőre 1,5 deci, ebből is elég lesz. Gyakran nézegetjük, kevergetjük, és egy olyan fél óra elteltével teszünk bele még 1-2 deci vizet. Nem akarjuk túl bőlére ereszteni, sűrű, krémes szaft elérése a cél. Ez már a célegyenes. A szaftunk gyönyörű. Több mint 2 óra telt el, majdnem 2,5. Gyakran kavargattam azért közben. Egyrészt, hogy ne kapjon oda, másrészt, hogy legyen alkalmam kóstolgatni. Most már megkóstolok egy kacsazúzát is, az is vajpuha. Már csak 5 percre fedjük le, és a szaft is megkapja a végső állagát. Láthatjátok, sűrű, telt, szinte bársonyos állagú, ez a sokáig tartó, lassú tűzön főzésnek az eredménye. Le is kapcsoljuk alatta a lángot, és amíg ehető hőmérsékletűre hűl, ismét Judit lép színre, hogy elkészítse azt a köretet, ami szerintünk a legjobban illik ehhez a csodás ételhez. A felhevített olajba beleöntjük a 25 dekagramm tarhonyát, és alaposan lepirítjuk. 1 teáskanál sót teszünk bele, és hogyha megkapta a tarhonya a nekünk tetsző színt, akkor öntjük fel dupla mennyiségű forró vízzel. Lefedjük, majd ha a tarhonya megfőtt, magába szívta a vizet, még egy ideig fedő alatt tartjuk. A kacsazúzánk sűrű, sötétvörös szaftja gyengéden öleli körül a puhára főtt falatokat, és lustán, komótosan csordul a kanálról a tarhonyára. Alig várjuk, hogy megkóstoljuk, és szinte sajnáljuk, hogy ez bizony az utolsó cseppig el fog tűnni. Ha nem csak elképzelni szeretnétek ezeket a mennyei illatokat és ízeket, akkor azt javasoljuk, hogy próbáljátok ki ti is. Ha tetszett a videó, ne habozzatok megnyomni a like gombot. Ha a többi videónk is tetszik, és nem szeretnétek lemaradni a további tartalmainkról, iratkozzatok fel a csatornánkra. És ne feledjétek, ketten főzni jó! Sziasztok!